tudnád, mi történik most veled. Soha nem érthetnéd, valóság a képzelet. Gyilkos hatalom, vágy, uralkodó nézetek. Olcsó hazugság, frázisok, képletek. Most megint mindent kezdtetek előről. Ennek most már működnie kell. Egy új lány. Hello! Szia! Na, mi ez az útcsaj? Ha már így összehozott minket a sors, mi lenne, elmennénk valahova hétvégére? Én menjek veled buliba. Nem hívhatom el a kedvenc ulicámat egy buliba? Egy baráti meghívás. Wow! Ez kurva jó! Hú, az akkan. Elhoztad a képzelt barátaidat is, vagy most otthon maradtak? Igazából már az első pillanatban szimpatikus voltál nekem. Engem mindig megtalálsz. De ezen a hétvégén. Neked semmi furcsa érzésed nincs ezzel a hellyel kapcsolatban? Mire gondolsz? Te egész ilyen engem bámultál? Ha ez tényleg Hanna szüleinek a háza, miért nem találtunk semmi személyes tárgyat? Egészen más vár rád. Csak nem valami elásott kincset akarsz előbányászni? Azt a kurva. Ő nem az, akinek gondolod. Akkor most mégis mihez kezdjek? Mert végül kiderül. Miért kell mindent tönkretenned? Hé! Mit csinálsz? Hagyd már békén! Elárulnád végre, miről van szó? Mi a francot csináltok ti itt? Elmeséltem a kis titkodat, amit elfelejtettél megosztani Alex-tel. Hagyjál már! Ah! Hogy az életed egy. Miért? Mit tudtok ti Hannáról azon kívül, hogy 2 napja az osztálytársatok? Hát a segg az nagyon jó. Ördögi kör. Nézd már meg! Ez Luca naplója. A jövőből.